Na jó reggelt! Megmutatom egy átlagos napom. Gyertek! Ilyen halok, viszont tegnap senkinek nem volt kedve főzni, úgyhogy itt egy kebabosra gyors elugrok. Meg is van. Nem tudom, hogy ezt ma a kalóriáimmal hogy fogom egyeztetni, ugyanis megyünk este stand-upra, előtte még megyünk vacsorázni, úgyhogy nem otthon eszek, úgyhogy ez necces lesz, de megoldom. Van egy szalvétánk. Bomba. Ez kellett. Úton hazafele, gyors nyomunk egy átöltözést, aztán megyünk kajálni. És ami nélkül sosem lépek ki. Fanni is elkészült, úgyhogy mehetünk enni. 3-as, 2-es. Stand-up meg volt. Most már csak pihenünk. Sziasztok!